Szükség van a Szent Szellemre és Isten erejére, hogy sikerüljön, de ez az erő, amiről most mi olvasunk, ez más. Nézzünk egy példát. A legtöbbünknél, ma már modern világ, ott lapul talán a táskánkba egy kis picike szerkezet, a mobiltelefonunk, ami most valószínűleg ki van kapcsolva. Ebből a készülékben kétféle erő van. Általában itt a kijelzőjén, a monitorján lehet is látni, melyik telefon hogy jelzi ki. Ilyen térerő. Ugye az az egyik, a térerő. Ami messziről jön, hogy fogjuk az adást, hogy tudjunk telefonálni. Ezt jelzi a LED, hogy milyen erős a térerő. Ha például fölmegyünk a hegyekbe, akkor lejjebb megy ennek a mértéke. Ha lejjebb megy a térerő. Viszont van hátul a telefonunkban egy kis pici akkumulátor is, ami a telefonnak a belső ereje, ami ha lemerül, rá kell kapcsolni, föl kell tölteni. Ahhoz, hogy telefonálni tudjunk, mind a kettőre szükség van. Hiába van a telefonunk jól föltöltve, ha nincs külső erő, térerő. És hiába jó a térerő, ha le van merülve az akkumulátor, akkor szintén nem működik a telefon. Valahogy hasonló a helyzet mi velünk is, mint emberekkel. Hogy tudjuk Istent szolgálni, hogy úgy tudjunk élni, ahogy ő akarja, mind a kettő erőre szükségünk van. A távolról jövő Szent Szellemre, amivel Jehova képesít minket, és a saját magunk hajlandóságára, belső erejére is szükség van ahhoz, hogy a változás megtörténjen. De hogyan lehet ezt az erőt, ezt az átalakító erőt megújítani saját magunkban? Hát ez folyamatosan történik. Ez lassan, folyamatosan történik. A tudósok azt mondják, hogy amikor valaki tanul, olvas, például a Bibliát olvassa és tanulmányozza, akkor ami ide le van írva a Bibliába, bejut az elménkbe, és átkódolódik, amit a szemünkkel látunk, kémiai jelekké változik át, és az agyunkban idegsejtek, úgynevezett neuronok vannak, és amit mi bejuttatunk a szemünk által a fejünkbe, ez a kémiai módon sejtről sejtre gyorsan vándorol. Egy neuron sejtet körülbelül úgy lehet elképzelni, mint a tenyerünket. Van egy sejt magja, és bizonyos nyúlványok vannak. És ezek a nyúlványok találkoznak, úgy halad át gyorsan az agyunkon, sejtről sejtre az információ. Mi ezt nem látjuk, de most, hogy itt vagyunk az összejövetelen, hallgatunk, figyelünk egymásra, most is ezek az impulzusok jönnek az agyunkba, és gyorsan ilyen kémiai jelek formájában átvándorolnak az agyunkon. De a tudósok megállapították, hogy amikor ezek a jelek áthaladnak az agyon, akkor egy sajátos nyomot hagynak maguk után, és ha legközelebb újra tanulunk és újra olvasunk erről a dologról, akkor az agyunk már fölismeri és gyorsabban reagál. És ez egészen addig történik így, még végül egy sajátos gondolkodásmód alakul ki. Ha valaki például nagyon sok spiritista könyvet olvas, ez nyomot hagy az agyába, és kezd úgy gondolkodni. Ha valaki nagyon sok erőszakos televízióműsort néz, ez az impulzus ugyanúgy nyomot hagy az agyában, és már máshogy fog kezdeni gondolkodni. És természetesen, amiről mi beszélünk, ha valaki engedi, hogy az igazságot olvassa, Isten szavát, a pozitív erőt engedi, ez ugyanolyan sajátos nyomot hagy maga után, és így történik meg az egyén gondolkodásának az átalakulása. Olyan ez, mint amikor az emberek reggel mennek munkába, gyönyörű parkok vannak, itt is láttam, Miskolcon is vannak szép nagy parkok, be vannak füvesítve, de amikor az emberek gyorsan szaladnak reggel a munkába, akkor mit csinálnak? Hát nem körbe mennek a járdán, hanem 2 pont között legrövidebb az egyenes, és áthaladnak a parkon keresztül, ugye? Néha ez megtörténik. És utána, ha mindenki oda-vissza ezt csinálja, akkor mi lesz a parkon? Ugye egy kis járda lesz ott kitaposva, egy kis ösvény a fűbe, mindig ott közlekednek az emberek. Vagy ha valaki egy sűrű dzsungelen keresztül akar áthaladni, akkor fog egy ilyen bozótvágókést, és kiírtja maga előtt a növényzetet, és egy utat vág magának a sűrű erdőbe, amin ő áthalad,
De ha sokáig nem jön vissza ezen, akkor mi történik ezzel a dzsungellel? Visszanő, benő újra. És akkor, ha sokára jön, akkor újra kell passzálni, hogy tudjon haladni azon az úton. Hát az agyunk is be tud nőni. Ha nem használjuk, ha nem olvasunk, ha ritkán tanulmányozzuk, ha ritkán engedjük be a Szentírás gondolatait, eldzsungelesedik az agyunk. Nem tudunk úgy gondolkodni, ahogy Isten gondolkodik. Nem hagy egy sajátos nyomot maga után, amit mi olvasunk a Bibliába. Mindig újra kell kezdeni. Ezért van az, hogy nem megy másképpen az átalakulás, a változás, csak az elménken keresztül, az meg nem tud megújulni a Biblia olvasása, Isten szavának, az igazságnak a rendszeres és módszeres tanulmányozása nélkül áll. Ezért vannak Jehova tanúi előnyben, kedves vendégeink, ha vannak közöttük néhányan, mert mi rendszeresen tanulmányozzuk a Bibliát. És ez olyan változtatásokra késztet minket, amelyekre másképpen nem lennénk képesek. De még egyszer említsük meg, hogy a telefonhoz két erő kell. Hiába vagyunk mi nagyon ügyesek, hiába teszünk mi meg mindent, ami tőlünk telik, ha külső erőt nem kapunk, akkor nem sikerül a változás. Nagyon sok őszinte ember olvassa, tanulmányozza a Bibliát a kereszténység különböző felekezeteiben, egyházaiban, de részt se tudnak változni, mert nem kapják meg azt a külső erőt, a Szent Szellemet, amire szükségük lenne ahhoz, hogy ez maradandó legyen. Nézzünk egy-két példát, micsoda ereje van a Bibliának. Itt van például a Bibliának az a tanácsa, amit az alkohol fogyasztásáról mond. A Biblia nem mondja, hogy nem szabad inni alkoholt, bort, sört, vagy más szeszes italokat. Nincsen a Bibliában ilyen tanács. A Biblia azt mondja, hogy a túlzott alkoholfogyasztás az nem jó. Káros a testre, káros az egészségre is, és nagyon nehéz erről lemondani, ha valaki igazán függővé válik. Itt van például egy idős házaspár Szlovéniából, Józsénak hívták a férfit, és a feleségével együtt ők egy faluba, egy kis tanyán, nem is faluba, hanem egy kis tanyán éltek, a várostól távolabb. 60 évesek lehettek már, és hát egyik napon oda is bekopogtak, jöttek Jehova tanúik, odaadtak nekik egy kis traktátust, egy kis pici szórólapot. Hát nagyon érdekelte őket, amit abba találtak, és aztán a tanúk, akik meglátogatták őket, megígérték, hogy hamarosan majd visszatérnek. Tehát múlt az idő, de a tanúk nem jöttek. Nagyon elszigetelt helyen laktak, és a tanúk nem tudtak kijutni hozzájuk. 3 hónap múlva azonban mégiscsak sikerült odajutni hozzájuk, és újra találkozni. És akkor valami meglepő dolog történt. De mielőtt ezt megmondanám, hát József, ahogy a saját tapasztalatát elmondja, hát ő nagy ivó volt. Saját maguknak termeltek, és a saját elmondása szerint 18 év óta minden nap körülbelül 10 liter bort fogyasztott. Minden nap 10 liter bort. Gyakorlatilag nem volt olyan pillanat az életében, hogy ne lett volna részeg. Éjjel-nappal mindig részeg volt. Most ezzel a háttérrel indult valaki, hogy fog tudni ő megváltozni? Egy ekkora függőséget le lehet küzdeni. Amikor a tanúk visszatértek hozzájuk 3 hónap múlva, hát József és Ludmila kérdezte, hogy hol voltak ilyen sokáig. A tanúk elnézést kértek, hogy nem tudtak jönni, de amikor bejebb léptek a szobába, meglepetésként látták, hogy az asztalon ott van egy könyv, örökké élhet paradicsomban a földön. Egy kinyitott könyv volt az asztalon, de ők nem hagytak ott. Hát kérdezték, honnan szedték ezt a könyvet? Hát a traktátus alján volt egy kis szervény, ők azt kivágták, kitöltötték, beküldték a szlovéniai Bételbe, és kértek, hogy küldjenek nekik ezt, és postán küldtek nekik könyvet. Ők már ki is olvasták, nagyon tetszik nekik, tudják, hogy Jehova a neve, tudják, hogy lesz királysága, el voltak ragadtatva. Gyorsan elkezdődött a Biblia tanulmányozás. És csak néhány hónap elteltek kellett hozzá, hogy József teljesen letette az alkoholt, egy kortyot nem ivott, és már kereszteletlen hírnek is lett. Most a felesége is, és ő is mindketten hűségesen szolgálják Jehovát azóta is, önátadott tanúiként. És most már nem iszik, teljesen tiszta az élete. Mert az igazság átalakította az életét. Nem az alkohol elboró intézet,